Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Jela Jászmin Krész vagyok, fő témáink néhány mondatban. Kamionosok gyűjtöttek a kamaszlánynak, közel 4 millió forint jött össze a műtétre. Már javában zajlanak a munkálatok, június 16-án nyit a szekszárdi strand. Átadó ünnepség Varsádon, elkészült az evangélikus templom és a paplak. Gyereknap Diósberényben szórakoztató programokkal kedveskedtek a fiataloknak. Két nap, közel 100 kamion, egy cél. Rengetegen vettek részt a második alkalommal megszervezett Őcsényi kamionos találkozón. A szervezők a bevétel egészét egy kamaszlány gyógykezelésére fordítják. Hangos kürszóval vonultak végig a kamionok Szekszárdon péntek késő délután. A jótékonysági akcióhoz közel 100-an csatlakoztak. Ezek a felvételek már szombaton készültek. A Paksi 15 éves Etesi Anett egy ritka idegrendszeri betegségben szenved. Ahhoz, hogy az állapota ne romoljon, most is rengeteg pénzre van szüksége a családnak. Júliusban pedig egy barcelonai műtét vár rá, amíg megközelítőleg 5,5 millió forintba fog kerülni. A fiatal lány teljesen elbűvölték az érdekében szervezett programok. Nagyon jó szerintem, nagyon, nagyon szuper! Ne ragudjatok, hogy nem szállok ki, de élvezem! A találkozóra az egész országból érkeztek. Pázmány Adrián a fővárosból jött. Ennek feelingje van ennek a találkozónak. Sokan nem tudják, hogy ezek a kamionosok nem ilyen morcos, marcona emberek, hanem egy haláli jó fejek. És jó szívűek, és szinte mondhatom azt, hogy egy csapat még akkor is, mivel egyedül dolgoznak, ugye egyedül mennek egy-egy kamionba, összetartóak, és évközben is látom, segítik egymást, hogy melyik úton ne menjél arra, hol, melyik pihenő az, amelyikben van kultúráltan minden, stb. Szóval ez egy másik világ, itt jó lenni. A kétnapos jótékonysági akciót második alkalommal tartották meg. A főszervező azt mondja, hogy a programok egyre sikeresebbek. Egy nagyon nemes cél érdekében indultunk mi útnak, és kezdtük el ezt az egészet, ami itt történik, méghozzá Etesi Anettet támogatva, hogy a júliusi műtétjét, illetve a decemberig a terápiáira meglegyen ez az összeg, körülbelül 5,5 millió forint. Úgyhogy nagyon-nagyon bízunk benne, hogy minél több pénz összejön, mert a műtét már le van foglalva, tehát igazából csak a pénzre van szükségük. Etesi Anett bár még csak 15 éves, de rengeteg kihíváson van túl, most pedig egy újabb mérföldkő vár rá. Hamarosan Barcelonába utazik a család, ahol a fiatal lányt megoperálják. Most jelen pillanatban ugye egy barcelonai műtét, ami a legfontosabb Anett számára, hogy maga a járása könnyebbé válhasson, mert most per pillanat nagyon spasztikus a járása. Ez megkönnyíteni neki az életvitelét, hogy könnyebben el tudna jutni A-ból B-be, meg illetve a terápiák, ugye, ami létfontosságú az Anett számára, hogy ne romoljon az állapota neki. A jótékonysági találkozón 3,7 millió forint gyűjt össze. A hétvégén egy figyelmetlen sofőr közlekedett autóval Kapospulán, egy az előtte haladó és jobbra lehúzódó kocsi előzésbe kezdett, azonban nem észlelte, hogy egy megkülönböztető fény- és hangjelzést használó tűzoltó autó már megkezdte az előzést, így összeütköztek. Az M6-os autópálya Budapest felé vezető oldalán egy férfi közlekedett autóval a külső sávban, majd elkezdett előzni a belsőben. Nem figyelt és az útpatkára hajtott, elvesztette uralmát a jármű felett és a szalagkorlátnak ütközött. A kocsi megpördült és a leállósáv irányába sodródott, ahol hátuljával a jobboldali szalagkorlátnak ütközve állt meg. Egy pári lakos közlekedett segédmotorral pári irányából Tamási felé a kerékpárúton. Túl gyorsan haladta, a sáros úton megcsúszott, majd elesett. A motoros súlyosan megsérült. A rendőrök 715 hatássértővel szemben intézkedtek péntektől vasárnapig, közölte az Országos Rendőrfőkapitányság hétfőn. Pénteken 258, szombaton 266, vasárnap 155 jogellenesen az ország területén tartózkodó külföldi tartóztattak fel, és kísértek át az ideiglenes biztonsági határzáron a rendőrök.
Az ország belsejében 36 illegális bevándorlót is elfogtak, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult. Embercsempészés miatt 18 gyanúsított ellen indult eljárás, derül ki a rendőrségi összesítőből. Június 16-a szombattól várja a fürdőzni vágyókat a Szekszárdi Családbarát strand és élményfürdő. Baj Attila, a strandot üzemeltető cég ügyvezetője azt mondja, több programmal is készülnek az idei szezonban. Már javában zajlanak a burkolási és tereprendezési munkálatok a Szekszárdi Családbarát strand és élményfürdőben, ugyanis néhány napon belül, május 16-án nyitja meg kapuit a strandolni vágyók előtt. Baj Attila, az üzemeltető cég ügyvezetője azt mondja, több medence is megújul majd. A vendéglátó rész az gyakorlatilag teljesen felkészült, tehát ott akár ma is ki tudnánk nyitni, úgyhogy azzal nincs gond. Még hátul a röplabdapályák, azok, ahova homokot szeretnénk hozni, azt kicsit rendbe rakni, de alapvetően úgy gondolom, hogy jól haladunk. A fürdőben egy nagy élmény, egy ülő, egy ugró, egy úszó, illetve egy gyerekmedence található, de természetesen 4 csúszda is rendelkezésre áll azoknak, akik a pihenés mellett egy kis izgalomra vágynak. Illetve van lehetőség a népszerű strand sportokra is, mint a kézlabda és a röplabda. A nyitvatartás annyiban fog változni az előző évekhez képest, hogy nem fogunk reggel 6 órakor kinyitni, hanem csak 9 órától lesz nyitva a strand, szokásos este 8-as zárással. Illetve tervezzük azt, hogy olyan programokat iktatunk be, amik eddig azért nehézkesen mentek, ebből most szeretnénk egy 3-4 alkalmat, tehát itt az éjszakába belecsúszó fürdőzés, zenekísérettel, nyilván a büfék nyitvatartása mellett, tehát tervezünk 3-4 ilyen alkalmat. Június 16-ától tehát a Szekszárdi Családbarát strand és élményfürdő egészen augusztus 31-ig várja a látogatókat. Együttműködési megállapodást köt a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara a jótékonysági vadászatokat szervező Országos Jótékonysági Vadászat közhasznú non-profit Kft.-vel, jelentette be a NAK elnöke. Györfi Balázs a jótékonysági vadászatok eddigi eredményeivel indokolta a NAK támogatását. A kezdeményezés megőrzésre méltó, értékes hagyomány, az Agrárkamara ezért a saját eszközeivel szeretne hozzájárulni ahhoz, hogy még többen csatlakozzanak hozzá, és az eddigieknél is nagyobb adomány gyűlhessen össze. A csaknem 400 ezer kamarai tag közül sokan vadásznak, és ezt nem csupán szabadidős tevékenységnek tekintik, hanem olyan élethivatásnak, amely kifejezi a vadak iránti elkötelezettséget és tiszteletet fogalmazott. Az eddigi 10 jótékonysági vadászat során összesen már csaknem 170 millió forint gyűlt össze, amihez egyébként Tolna vármegye is jelentősen hozzájárult. A vidékfejlesztési program részeként megjelent méh állatjóléti támogatás elnevezésű pályázat újabb, csaknem 2000 méhésznek nyújt segítséget, mintegy 2,7 milliárd forint értékben, közölte Nagy István agrárminiszter. A tárcavezető emlékeztetett, hogy a méhek jólétét előtérbe helyező méhészeti tevékenység támogatásáért az Agrárminisztérium tavaly június 3-án hirdette meg a felhívást. A pályázat kötelezettségvállalási időszaka 2022. július 1-től 2024. december 31-ig tart. A kiírás a méhcsaládok ökoszisztéma szolgáltató képességének fejlesztését, a méh egészségügyi problémák megelőzését célozza azáltal, hogy a méz visszahagyására vonatkozó kötelezettség betartásával támogatást nyújt a méhek higiéniai és állatvédelmi feltételeinek biztosításához. A pályázati feltételek betartása esetén méh családonként és évente 15 eurónak megfelelő forint a támogatás mértéke, emelte ki Nagy István. A hétvégén adták át Varsádon a felújított evangélikus templomot és paplakot. Az épületet még a 18. században építették az ide érkezett német telepesek, és azóta fontos része a helyi németségnek. Kegyelmet ad békességet! Június 10-én adták át a felújított evangélikus templomot Varsádon. A beruházásra pályázatok segítségével kerülhetett sor, és így a templom külsője és szigetelése is megújulhatott. A templom mellett az új paplakot is átadták, ahol a ceremónia után vendégül látták az egybegyűlteket.
2021-ben pályáztunk először a Bethlen Gábor alaphoz, egyházi alaphoz, az evangélikus templomnak a felújítására, mivel nagyon rossz állapotba kerültek már a falak, ugye felvizesedett, innentől kezdve ugye a plafon is potyogni kezdett, úgyhogy muszáj volt kezdenünk valamit a templommal, hogyha szeretnénk az utókornak megőrizni, már pedig kötelességünk megőrizni, hisz tudni kell a templomunkról, hogy 1786-ban épült, tehát az őseink, az anno ide települt német telepesek építették ezt a templomot, és úgy a német nemzetiségi önkormányzatunk vagy nemzetiségi önkormányzatunknak, illetve az evangélikus gyülekezetünknek fontos, hogy megőrizzük a utókornak ezt a patinás épületet. A felújításban akadályozó tényező volt az épület nedvessége, de egy további támogatásnak és egy melegebb nyárnak hála a templom falai kellően kiszáradtak, így a munkálatok megkezdődhettek, és most már használható is az építmény. Jó látni azt, hogy az én választókörzetemben is, illetve egyáltalán Tolna vármegyében is több egyházi közösségi teret tudtunk felújítani, illetve templomot tudtunk megújítani. Így Varsádon is két pályázatnak köszönhetően a varsádi evangélikus templomnak elkészült a külső renoválása. Először 14 millió forintot nyertek erre, és azért, hogy ez be legyen burkolva, szigetelve legyen, erre újabb 6 millió forintot nyertek, tehát több mint 20 millió forintból készült el a külső része. Reméljük, hogy nem sokára a templom belseje is megújulhat. A varsádi evangélikus templom még nem tökéletes, hiszen a belsejét is szeretnék megújítani, kicsinosítani. Az újonnan átadott paplak pedig a hidegebb téli időben is használható lesz templomi szertartások lebonyolítására, és egyéb rendezvényeknek is otthont tud majd adni. A kormány kiemelt figyelmet fordít az Erzsébet táborokra, mondta a Kulturális és Innovációs Minisztérium családokért felelős államtitkára. Hornung Ágnes az Erzsébet táborokat fontos családpolitikai intézkedésnek nevezte, amellyel a kormány anyagi támogatást is nyújt a családoknak, mivel leveszi vállukról a táboroztatás terhét. Emellett az elmúlt évek infrastruktúrális fejlesztéseinek köszönhetően a gyermekek 21. századi körülmények közt biztonságban kapcsolódhatnak ki, jelezte. Az államtitkár hangsúlyozta, az Erzsébet táborok már 4 évszakossá váltak, és olyan komplex rendszert jelentenek, amelyet minden magyar család igénybe tud venni. Emlékeztetett, a táborok 2012 és 2022 között több mint 1 millió résztvevőt fogadtak, míg 2012-ben még csak 17 ezeren voltak a különböző típusú táborokban, tavaly már több mint 180 ezeren, és idén is ugyanennyi résztvevőre számítanak, mondta Hornung Ágnes. Hozzátette, ez 10 év alatt több mint 10-szeres növekedést jelent. Diósberényben már több mint egy évtizedes hagyománya van a gyereknapnak. Természetesen idén is megrendezésre került az esemény a település művelődési házának udvarán, ahol színes programokkal várták a kicsiket és a nagyobbakat is. Szombaton került megrendezésre a Diósberényi Gyereknap. Az eseményen játékoktól kezdve arcfestésig különböző programok várták a kicsiket, délutántól pedig kulturális műsorral készültek az érdeklődők számára. 8-10 éve van már, először nem itt rendeztük ezt a gyereknapot, hanem kint a futballpályán, sokkal nagyobb kaliberű volt. Aztán jött a Covid, meg egyéb okok miatt ugye visszaszorultunk ilyen picibe, de talán ez így jobb is, mert családiasabb egy kicsit, mint egy nagyon nagy rendezvény. A délutáni műsort a település óvodás csoportja indította, akiket egy picinek szóló mesés előadás, majd inkább a felnőttek érdeklődését felkeltő produkciók követték. Délután 2-től megkezdődik a kulturális program, ahol az óvodásokkal lépünk fel először. Mivel az óvodánk német nemzetiségi óvoda is, ezért német és magyar nyelvű énekek, versek, táncok lesznek láthatóak, és erre mindenkit szeretettel várunk. A Diósberényi Gyermeknapra közel 100 látogató érkezett, nem csak a településről, hiszen az óvodába a környékről is bejárnak a gyerekek. A rendezvény a kulturális műsor után egy pállal zárult. Regionális híreink következnek. Újra iparosítás és Pécs vállalkozó bérlő költözhet a városi beruházásba. 5 településről érkeztek az általános iskolások, labdarúgásban mérték össze tudásukat a gyerekek. Ingyenes tanácsadás, szakértő tanár segít a tanulóknak, szülőknek, pedagógusoknak. Őszre elkészül, nyáron pedig már bérlőt keresnek Pécs legújabb ipari csarnokába.
Olyan vállalkozást várnak ide, amelyik tevékenysége illeszkedhet a már itt működő cégekhez. Az önkormányzat még 2018-ban nyert pályázati forrást a beruházásra, hogy így segítsék a térség újraiparosítását. Így néz ki jelenleg a Pécsi Déli Ipari Park új munkacsarnoka a hozzátartozó irodai épülettel együtt. A létesítményt az önkormányzat cége építeti, hogy bérbe adhassa olyan cégnek, amelyik a Baranyai Vármegye székhelyen akar termelni. Az épületek területét alkalmassá kellett tenni a napi használatra, ez is a projekt része. Az üzemeltetéshez, üzemeléshez kapcsolódó infrastruktúra fejlesztés, közműbekötése, közműépítés, útparkoló, egy közel 40 fős autóparkoló, vagy autónak befogadásra alkalmas parkolót is épít a vállalkozó. Maga az hasznos alapteret a csarnoknak és a kiszolgáló létesítmények 2870 négyzetméter, maga a csarnok ebből 2200 négyzetméter, közel 10 méter belmagassággal, ugye azért is így letervezze, hogy többfajta funkciónak is alkalmas legyen, ugye multifunkciós csarnokról beszélünk. Jelenleg 45%-a készült el a beruházásnak, várhatóan októberben fejezik be a munkálatokat, mondja a vezérigazgató. Az önkormányzat azonban már most elkezdi keresni a leendő bérlőt. Nyáron írjuk ki a hasznosítási pályázatot. Itt alapvetően ennél a típusú csarnoknál döntően olyan iparágat keresünk, amelynek valamilyen jövőben mutató ága van. Ugye általában azt tudni kell, hogy azért vagy új iparágról beszélünk, vagy magas hozzáadott értékű iparágról, tehát nagyon fontos, hogy ezek a célok. És általában ezek a méretű csarnokok a KKV-kat célozzák meg, tehát itt nem kifejezetten nemzetközi cégre fókuszálunk. Ugye körülbelül a 3 évvel ezelőtt elindult egy KKV program, ha szabad így fogalmaznom, azzal ugye a Déli Ipari Parknak az északi részén már 7 KKV építkezik. A teljes beruházás 1,3 milliárd forint, amit még 2018-ban pályázaton nyert el az előző városvezetés. Pécs újraiparosítása az előző jobboldali polgári városvezetés idején indulhatott el. Azok a projektek és azok a kezdeményezések, amiket egyébként akkor a Csizmadia Péter vezette gazdasági és pénzügyi bizottság indított tulajdonképpen útjára, ezek most fognak beérni, és ezeknek most már szép sorban látjuk majd az eredményeit. Az önkormányzat tervei szerint olyan céget várnak az új csarnokba, amelyik gazdasági partnere lehet a már betelepült társaságoknak. A helyi vállalkozások erősítése a cél a következő években, az alpolgármester szerint. 5 településről érkeztek általános iskolások az Egyházas Kozár Bikali Általános Iskola tornatermébe. Idén ugyanis 34. alkalommal rendezték meg a Szíme a kupát, a megmérettetésen a labdarúgásé volt a főszerep. Felváltva mutathatták meg foci tudásukat a diákok. A nap végén a legjobbak serleggel és éremmel gazdagodtak. Épp a mágocsi gyerekek ünnepelték a sikert, miután betaláltak az ellenfél kapujába. A fiatalok az idén 34. alkalommal megrendezett Szíme a kupán vettek részt, amit ezúttal az Egyházas Kozári iskolában tartottak. Az általános iskolás tanulók a környező településekről érkeztek, többek között például Szászvárról. 5-6. Korosztályba. És milyen poszton játszol? Középpályás vagy csatár. Szereted a focit? Igen. Szeretnél ezzel foglalkozni a jövőben is? Igen. A mai versenyen mire számítasz, hanyadik helyet szeretnéd elérni? Hát az elsőt. Mincentgódi Sáról jöttünk, és ez ötös korcsoport, nem? 7-8. Hát, ja. Igen. Akkor... Balogh Norbert a felkészítő tanárunk. Igen. Hát remélem, hogy gólkirály leszek. A 25 perces mérkőzések egész délelőtt mozgásban tartották a gyerekeket. A versenynek egyébként nagy hagyománya van. A Covid miatt ugyan 2 év kihagyásra kényszerültek a szervezők, de idén ismét megrendezték a tornát. Ezen a Szíme a kupán mindig környékbeli iskolák vesznek részt 3 korosztályból, 3., 4., 5., 6. és 7., 8. Most is Mincentgódisáról, Mágocsról, Sázsról, Szászváról és Bikáról vannak gyerekek. Ez egész nap működik, a két önkormányzat megvendégéli őket egy ebéddel, és akkor délután 2:30 felé van eredményhirdetés, és mindenki kap érmet, oklevelet, és a legjobbak kupát. A csapatokban maximum 9 fő nevezhetett a versenyre. Fiúk és lányok egyaránt részt vettek a megmérettetésen, melynek nem csak a díjazás volt a célja, hanem az is, hogy sportolással töltsenek egy napot a gyerekek.
Sokoldalúan képzett pécsi középiskolai tanár óvodáskortól egészen a felsőoktatás felvételéig a tájékoztatást, tanácsadást tanulóknak, szülőknek, pedagógusoknak egyaránt. Az ingyenes köznevelési szaktanácsadás konkrét kérdés esetén e-mailben is kérhető. Weboldal és közösségi média segít a szakértő munkáját, és ezáltal a segítségre szorulókat. Számos kérdés merül fel a gyerekekkel kapcsolatban óvodáskortól egészen a felsőoktatásig. Nem mindig van azonban megfelelő fórum a hiteles, megbízható válaszra. Erre ad most lehetőséget az a középiskolai tanár, aki ősz óta széles körben kiterjedő. Az oktatásnevelést érintő kérdéseket igyekszik megválaszolni egy weboldal segítségével. Az elmúlt években szereztem ilyen ismereteket a köznevelés jogi szabályozásáról és a tanulmányigazgatásról. Ezzel párhuzamosan egyre több kolléga és ismerős fordult hozzám segítségért, és a pozitív visszajelzéseknek köszönhetően úgy gondoltam, hogy próbálok minél több embernek segíteni. Ekkor fogalmazódott meg bennem a honlapnak az ötlete, amely októberben indult el. Azóta már több ezeren keresték fel a weboldalt. Elsősorban cikkeket publikálok, illetve konkrét kérdésekre is igyekszem válaszolni. Amennyiben olyan kérdés érkezik, amely általánosságban is segítséget nyújthat másoknak, akkor abból egy cikket is írok. Igazából itt az elmúlt időszakban az érettségi kezdetével lett elég népszerű a weboldal. Most a legutolsó 10 napban több mint 2500-an keresték fel a honlapot. A szaktanácsadásnak kettős célja van, egyrészt a tájékoztatás, másrészt a tanácsadó maga is folyamatosan fejlődik, bővül a tudása, ismerete. A szaktanácsadás tanulóknak, szülőknek és pedagógusoknak is ingyenesen áll a rendelkezésére. A köznevelési szakértő tanár 3 témakörben publikál. Érdekességek, gyakori kérdések és tévhitak témakörében. A kérdések pedig általában vagy általános jellegű kérdések érkeznek, tehát valaki vagy teljesen tájékozatlan egy adott területtel kapcsolatban, vagy a részletekkel nincs tisztában, illetve van olyan, amikor tisztázó kérdések miatt keresnek meg. És hát tulajdonképpen igen, a tanulmányigazgatás az a köznevelési jogi szabályozásának a szakmai része. Az ingyenes köznevelési szaktanácsadás konkrét kérdés esetén e-mailben is kérhető, weboldal és közösségi média segíti a szakértő munkáját, és ezáltal a segítségre szorulókat. Végül mutatjuk legfontosabb Tolna vármegyei híreinket még egyszer röviden. Kamionosok gyűjtöttek a kamaszlánynak, közel 4 millió forint jött össze a műtétre. Már javában zajlanak a munkálatok, június 16-án nyit a szekszárdi strand. Átadó ünnepség Varsádon, elkészült az evangélikus templom és a paplak. Gyereknap Diósberényben szórakoztató programokkal kedveskedtek a fiataloknak. Kedden általában napos vagy derült égbolt várható reggel és a délelőtt folyamán. A Tiszántúlon mérsékelt, másutt gyenge északkeleti légmozgás lesz jellemző. Délután is marad a szikrázó napsütés, többnyire felhő is alig lesz az égen. Éjjel is zömében csillagfényes, nyugodt idő várható. Friss hírekkel legközelebb kedden este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!